Reggeli olvasósarok a bookline.hu támogatásával. Dr. Rancsburg Jenő gyermekpszichológus a vendégünk, jó reggelt kívánok, üdvözlöm! Jó reggelt kívánok! A szülőknek nyújt segítséget, mégis milyen korú gyermekek tekintetében? Hát azt kell mondanom, hogy az egész gyermekkorra vonatkozóan, ami a terhességgel kezdődik, mert ott is már van egy gyerek, csak az anyuka hasában, és aztán igazából 20-22 éves korban ér véget. Ezzel az egész spektrummal foglalkoztam világéletemben. Most leginkább az óvodáskor az, ami előtérbe kerül, és az óvodáskorú gyerekek problémáiról, illetve azokról a levelekről érdemes beszélgetnünk, amelyek most egy kötetben jelentek meg, és amelyeket az anyukák, apukák írtak nekem a problémáikról. És mennyit változott a mai gyerekek és szülők problémája, ugye az ön praxisa kezdete óta? Hát nézze, abban az esetben az ember egy-egy ilyen levelet fölületesen olvas el, akkor azt tapasztalja, hogy lényegében a problémák alapjai nem igazán változtak. Változott azonban a családok élete. Rohanóbb, szaladóbb lett az élet, több a feszültség családon belül, több a válás. Ezek mind egyértelműen egy speciális problémakörre irányítják az ügyet. Kinél maradjon a gyerek, mit csináljunk, hogyha az anyuka is akarja, meg az apuka is akarja, lehet-e úgy, hogy azért mind a kettőnél legyen a gyerek, és ne csak az egyiknél. Az ilyenfajta kérdések és az ilyenfajta konfliktusok ma bizony gyakoribbak, mint 30 évvel ezelőtt voltak. Én a legtöbb dolog, amit ezzel kapcsolatban hallok, és nem értek vele egyet, hogy mindig azt mondják ilyenkor, ugye elválik két ember, és szerintem nincs olyan, hogy nem viselné meg a gyereket. Viszont mindig azt mondják a szülők, hogy hát ugyanúgy megvan, hogy szeretem én is, meg van az apukája is, aki szereti. Szerintem ez nem így van, mert egy gyereknek azért mindig sérül valahol a lelki világon. Ezt hogy látja? Én ezt ugyanígy látom, miközben amit hallani szokott, az a legpozitívabb része a válást követő helyzetnek. Mert nem mindig mondják ezt a szülők, hanem inkább azt mondják, hogy az apuka árt neki, ne jöjjön érte, nem akarom odaadni, de a bíróság megítélte, akkor most mit csinálja? Ez a rosszabbik eset. Amikor azt mondja a szülő, akár az anyuka, hogy mi azért mind a ketten szeretjük a gyereket, vagy épp a gyereknek mondja, hogy mi egymással, apu meg anyu már nem tudunk igazán élni, de téged ugyanúgy szeretünk mind a ketten, és valóban tudnak egymással kommunikálni a szülők a gyerekről, az a pozitívabb helyzet, és ez az egyetlen esélye egy gyereknek, hogy tartós sérülés nélkül megússza ezt a rettenetes helyzetet. Mi alapján válogatott a témakörök között, amelyek bekerültek ugye ebbe a kötetbe? Hiszen azért gondolom, hát naponta hány levelet kap? Hát én inkább hetire tudnám ezt mondani, mert hetente szoktam válaszolni, és néhány éve, amióta a magánrendelést abba hagytam, önmagamat vigasztalom azzal, hogy ezt az internetes levelezést folytatom, és azóta mindig a vasárnapom erre megy rá. Tehát hétközben nem érek rá ezzel foglalkozni, de vasárnap reggeltől estig én levelekre válaszolok. Általában 10-12 levélre szoktam válaszolni, de ennél sokkal többet kapok hetente, de több nem jön össze egy napban a számomra, és így ezután körülbelül ez a helyzet. És van, hogy még ön is kap vagy találkozik új problémákkal, vagy már nincs olyan, ami megválaszolatlan? Ugye nem fog nagyképűnek tartani. Nem. Én minden levelet úgy érzem, hogy teljesen eredeti, hogy egyetlen egy ilyen levelet sem kaptam még, és addig nem is merek válaszolni, ameddig nem érzem meg a mindennapi, számomra mindennapi problémám belül azt az egyedit, ami azt az esetet
megkülönbözteti a többitől. Ugye úgy van az, hogy persze hát ma sajnos minden második házasság válással végződik, mondjuk, ha már úgyis a vállás kérdéséről kezdtünk beszélgetni. Ennek következtében elolvashatok egy levelet úgyis, hogy te jó Isten, már megint ugyanez, hiszen évek óta folyton ezt kapom. De az én feladatom az, hogy megpróbáljak mögé látni, beleérezni abba, hogy ebben a nagyon általános helyzetben mi az, ami egyedi, ami Lacika helyzetét megkülönbözteti a Katiétól, vagy a Rózsétól, mert csak akkor tudok, ha egyáltalán tudok, használható válaszokat adni, hogyha ezt az egyedit megpróbálom megérezni. Doktor, nagyon szépen köszönjük, hogy itt volt. Köszönjük szépen, és most tollaslabdázni fogunk. Jól látod. Reggeli olvasósarok a bookline.hu támogatásával.